9-es között, tehát inkább 8-as letenni. Középen, oda kérjük, jó? Oda fog ülni a pisztoly. Hadseregben mennek el. Az elsütésnél kéne vigyázni arra, hogy ne reszkessen be a kezetek, jó? Lőtettem a pisztolyra, jó. Az ellövés pillanatában szép nyugodtan húzod különben, húzod, ha elsül, akkor nem rántod el. Fogod. Utána úgyis fölvágja magát az üzletből, az a bedéken éljön. Na kérem, betárolni. 5 őszet. Oké, nyújtjátok föl. Annyit a gyerekek csináljátok. Kicsit fog. Good. Tűzváltó igazság. Tessék hátra, szánt. Szélromot levittem szél. Elnézést. Hasamat fölnyomja a francba. Akkor inkább ide teszem magam. Melyikre megy? Az elsőre megy. Egyes lövéssel száraz kibiztosítani. Előttünk álló mellalakra egyes lövéssel tűz. Úgy nem gyullad. Meggyullad, csak a várni kell. Meg kell nézni. Ez jobb kérlek szépen, mint a másik, a végnyak. Ez biztos pedig. De elkapott csíktől nem gyullad. Nem. A végnyak kérlek szépen gyullad meg leginkább. Na, akkor próbáljuk meg tényleg Meggyújtjuk. meggyújtani, hogy is egy tapasztalat, mindegy. A végnyak gyullad meg. Hát úgy értve, hogy nehogy van. Hát de ott van, de készül más nem. Csak lángval vezetnek. Ja. Hát az, mondom neked, hogy végnyak, de ez rég már. Sajnos. Fogják. Fogom. Sajnos. Hát a hangjára lesz, hogy kíváncsi.
más herseg, mint az idő, és így csöpög le az. Így csöpög. Ez a baj, hogy így csöpög le. Hallod a hangját? Mint a kattyúsa. Jó hangja van. Ja. Elég gyorsan előtt. Igen. De nagyon A szép. pillanatok alatt, tehát nem lehet, ahogy hívják. Tehát mit tudom, véletlen heggesztenek valahol, vagy akármi. Elkezdted a papírt? Csícsezni most akartam. Alá. Erre rácsolódni. Nem, csak húzzam. Meggyullad-e? Igen. Ne Ne tedd rá. azt tudom, ne tedd rá, csöppenésnél meggyullad. De Isten, és vigyázz. Nem csöppented. Jó, várjál, vigyázz, hagyjad. Tedd le a papírt. Hát hagyja. Tedd le a papírt. Panti, tedd le a papírt. Le kell rakni. Na most várd be, hogy vizes. Ja, meg hát, nézd meg, hogy akartam, meggyullad. látod most. Meggyullad. Az lenne, csak hogy fröcsköl szét. Tessék. És pláne PVC-re, hogyha Hát rámegy. ez szándékos gyűjtogatásnál esetleg... Ott van írva papír, gyerekek. Hát persze, meggyullad. Ja. Tehát éghető anyagot is meg. Na jó, hogy én szikrától meggyulladtad az Tedd úton, rá. és hát emlékeztem. A Igen. kezemre csúrhatod akkor. Ide tedd rá. Szóval sajnos Be kéne dobni a vízbe, ott is ége tovább. megnézhetjük. Nem, hát a vízben nem. Megnézhetjük, itt van egy kocsolya. Hát És a csak oda. felülete, hát Felülete él. Felületei. ha a víz alá nyomod, akkor meg. Ott már sisterget a vízbe élő. Tehát ha nézd meg, a vízbe beleesett, akkor is tovább éget. Mert leesett itt a vizes része. Igen, nézd meg, és végig. Végig ég. Jó reggelt! Jó reggelt. Üdvözlöm, Gyula bácsi. Most elaludt. Nem aludt Nem, ezen? nem aludt Szép. el. Így Nem. az úgy szinte. Szépen égez. Nézd meg, olvad szinte. Olvad végig. Most aludt. Most előtt el fele. Tehát akkor vízzel simán ott. Vízzel oldható, mindennel oldható, nem az a probléma. Csak az ez nagy felületen belül, Igen, tovább vége aztán. Palikát. elgyújtsunk, de már bevizezted. Nem, még megvezetünk, próbáljuk. De öreg, oda ragad az ember kedvére. Oda Ez ragad, balesetveszélyes. oda ragad. Egy balesetveszélyes is ráadásul. Hát pedig ezt valahogyan vágják, vagy nem tudom. Késsel simán. Késsel. És utána egészték, vagy hogyan? Nem, rátakintják a csőre, kész. Ide tedd bele egy. Hát eddig az a bizonyos importanyag, ami nem tudom milyen. Igen, a Hungária és a japánok közös terv. Olyan is. Csak már nem gyullad meg. Már vizes. Ide tedd rá. Tedd rá be. Önök ilyen hasonlók, látszik, hogy ez A Hungária szállat az ugyanaz. Igaz, gyanús annyira érsz. És ezt szeretik a degerek. Megérzik, és akkor most tedd ide. Erre csak megtessék kicsit. Már vizesen adnak. Csak ezt formol, és már Szai. Próbálj csak itt palikát. Na, akkor arrébb megyek ide. tényeket lehet. Jó, kész. Hát ez jó. Elfújják. És lőtte.